következő videóban egy bicikli tárolót fogok készíteni. Miután felmértem a hájszint és megbeszéltük a részleteket, készítettem egy rajzot, és az alapján a hájszínen készült minden kisebb-nagyobb módosításokkal. Első lépésben összeállítottam az első és a hátsó részét, majd az oldalak és a tető következett. Azt a részét, ami megy a talajra, illetve a kőre, azt előre kezeltem olajjal. Gondosan vízszintbe, illetve függőbe állítottam mindent, és egyszerűen összecsavaroztam őket. A csavaroknak természetesen előfúrtam. Thank you.
folyik a burkolás, 12 mm vastag, kezelt lambériával. A szögbelövőm sajnos nem volt alkalmas végleges rögzítésre, azt csak azért használtam, hogy pillanatnyilag helyén tartsam a deszkát. Hagyományos galvanizált szöget használtam, a széleken elő is fúrtam. Egy extra tetőfóliát is tettem a felső részre. A lambériát sehol sem kellett toldanom, ezzel növelve a vízzáró képességét. Ezután felszegeltem a saroktakarásokat, majd jöhettek az ajtók. Az ajtók ugyanabból az anyagból készültek, függőleges elhelyezésben.